Az interneten köröz egy levél, amelynek az első mondata úgy szól, hogy Orbán opusztaszeri beszéde még veszélyesebb, mint eddig gondoltam, és akitől származik a szerző, Marsovszky Magdolna, aki egyébként antiszemitizmus és kirekesztés kutató, Németországban a Fuldai Egyetemen, illetve egy kisvárosnak van egy kutatócsoportja, annak a vezetőségében van benne, és itt van a vonalban. Jó napot kívánok! Jó napot kívánok! Miért gondolja azt, hogy ez a opusztaszeri beszéd veszélyesebb, mint azt eredetileg gondolta volna? Nem tudom, látta a mai Népszabadság vezércikke is erre utal, hogy itt a radikálisoknak nyújt kezet Orbán Viktor azzal a gondolatmenettel, aminek a lényege az az, hogy a turul az egy őskép, a magyarok ősképe, beleszületünk akárcsak a nyelvünkbe és a történelmünkbe. Ugye ez a mondat az, ami így akár a vérrel együtt is hát elég súlyos dolgokat sejtett. Igen, na most azzal kapcsolatban éreztem azt, hogy veszélyesebb, amit addig olvastam, aztán megkerestem az eredeti beszédet, meghallgattam, és akkor egészen égnek állt a hajam, és arra írtam kicsit pánikszerűen, hogy ez a beszéd nekem még veszélyesebb, mint amit eddig gondoltam. Mert hogyha az egész beszédet végig elemezzük, jól odafigyelünk és végig elemezzük, akkor végig kíséri a beszédet a jó és a gonosznak az antagonisztikus szembeállítása, és vagyis a nemzeti és a nemzetietleneknek a szembeállítása. Ezek után azt is mondja Orbán, hogy az ördög, a sátán, vagyis az őskígyó számára nem marad hely. Na most azt tudni kell az antiszemitizmus kutatásban, hogy nem szűken értelmezve zsidó ellenességet értünk ma alatta, hanem a modern antiszemitizmus, ami ugye a 19. századtól kezdve értendő, az tulajdonképpen pont erről szól, hogy egy nemzeti érzelmű közösséggel szemben megfogalmazzák a nemzetietleneket. Tehát mindenki, aki nemzetietlen, aki nemzetáruló, aki az univerzalizmus, az univerzalista gondolatoknak az elkötelezettje, vagy kozmopolita, vagy urbánus értelmiség, vagy liberális értelmiség, az tulajdonképpen mind a nemzeti elkötelezettségűek számára antiszemita szitokszó. Tehát ezek a modern antiszemitizmusnak a zsidói, ezek a nemzetietlenek, akiket Orbán megemlített. Igen, bocsánat, nem elég csak rasszistát mondani? Tehát, hogy a többiek, akik tőlünk különböznek, tehát miért az antiszemitizmus a bélyegít, vagy ami jól kifejezi ezt. De mielőtt még elvesznénk ebben, hadd kérdezek valamit, ami talán tisztábbá teszi a képet. Ugye itt arról van szó, azt elég egyértelműen mondja Orbán Viktor ebben a beszédben, hogy ketté oszlik a magyar nép azokra, akik annak idején, amikor a kettős állampolgárságról volt a népszavazás, amit ugye ők kezdeményeztek, és el akarták tagadni, vagyis meg akarták fosztani a határon kívülieket a kettős állampolgárságtól. Ezekre ők ugye a sátán meg a többi, tehát hogy ez ügyesen van összecsúsztatva, mert ettől kezdve ez teljesen aktuálisan érvényes a mai politikai küzdelmekre. Mindenki, aki a baloldalt támogatja, vagy mondjuk nem szereti a kettős állampolgárságot, az maga a sátán, vagy annak a hajlék teremtője. Az érdekes az, hogy ez így önmagában nem is racionális, nem is igaz, hiszen ha tudjuk, akkor a parlamentnek a nagyon nagy része meg is szavazta most például ezt az állampolgársági törvényt, ami most van Magyarországon. Tehát ebben a beszédben van egy nagyon nagy irracionális elem is. Tulajdonképpen itt az ördög vagy a sátánnak a szerepében tulajdonképpen a balliberálisok vannak, a baloldal. Már nagyon régen megfigyelhető Orbán, meg Kövér László, meg Semjén Zsolt beszédeiben is a baloldal antiszemita támadása. Tehát olyan antiszemita elemekkel támadja, antiszemita sztereotípiákkal, a kutatásokból ismert sztereotípiákkal támadja a baloldalt, a mostani Fidesz vezetés, meg persze még ellenzékben is, hogy belőlük ördögöt csinál, tulajdonképpen kiirtandó ellenséget. És ez már régóta nagyon veszélyes, és most ezután a beszéd után szinte még veszélyesebbé itt Orbán
a tudtommal először mondja ki ezt a vér szerinti összetartozást. Ezt Orbántól még nem hallottam, csak Semjén Zsolttól hallottam eddig, de Orbántól még nem. Tehát a magyarság vér szerinti közösségét, tehát vérközösséget tulajdonképpen. Hát ami a német, pontosan, bocsánat, csak akkor idézik pontosan, ő azt mondja, hogy az őskép, vagyis a turul, amelyre utal a vérhez és a szülőföldhöz való tartozást mutatja. Pontosan. Onnantól, hogy magyarként világra jövünk, a turulmadár, a most élő és a születő magyarok nemzeti azonosságának jelképe. Tehát ez pontosan. Teljesen így ez a vérvonal, ahogy ezt ugye egyszerűen szoktuk mondani, AB pozitív. Pontosan, ez a vér szerinti származási közösség, a vérhez és a szülőföldhöz való tartozás, ennek németül van egy szak kifejezése, a Blut- und Boden-Theorie, Blut- und Boden-Mythos, ami egyértelműen fajelméletes teória, vagyis rasszista gondolkodás. Ilyet senki az égvilágon, Németországban egy konzervatív párt, vagy keresztény demokrata, vagy keresztény szociális párt tagja sem engedhetne meg magának büntetlenül, ez csak és kizárólag a szélsőjobbnak a gondolkodása és retorikája. Tehát megjelenik ez az állandó dihotomizálás, ami szerint a gonosz, mint az ördög, tulajdonképpen a kiirtandó ellenség, és ez az erőszakutatás szerint a nyílt erőszaknak az előrevetítése, a népírtás vagy az etnikai tisztogatásnak az előrevetítése. Persze minden szót itt most definiálni kellene azt is, hogy... Ne definiálja, mert van egy egyszerűbb definícióm. Nem is akarom pontosan, csak ez nagyon hosszú lenne, igen. Az egyszerű definíció szerintem az, hogy gyere ki a kultúra elé. Tehát ez körülbelül az a szint, mert hogy anyázol, azt szokták mondani, tehát ha bármi rosszat mondasz anyámra, akinek a véréből vagyok, akkor most megmérkőzünk, és jól szájon váglak, vagy leszúrlak. Tehát, hogy ez a kulturális szint, és nyilván ennek a kivetített változata aztán egészen tömegmozgalmakhoz, meg gyilkossághoz vezethet, úgyhogy az, amire ő rávilágít, az nagyon pontos. Ha szabad még annyit mondanom, hogy ebben van egy nemzetmegváltási motívum, ami ugyan nem ellentétben az égi megváltással, amit az univerzális kereszténység hirdet, ez egy lesüllyedést, egy Untergangot jelent, ugye németül Untergang, ez benne van, a nemzet forradalmi felszabadítását jelenti, de tulajdonképpen a kozmopolitáktól, a nemzetárulóktól, a nemzetellenes nemzetközi gondolkodású Komcsiktól, Lipsiktől, a nemzetközi nagytőkétől, és így tovább, hogy kvázi az árja magyarság boldog egységét megteremtsék. Tehát ez egy nagyon erősen árja mítoszos gondolkodás, és végső soron a fasizmusnak egy nagyon fontos alkotóeleme. Úgyhogy ezért volt ez nagyon annak idején, és ezért veszélyes ma. Igen. Marsovszky Magdolnának, antiszemitizmus és kirekesztés kutatónak, aki a Fuldai Egyetemen is oktató. Köszönöm szépen, hogy a rendelkezésünkre állt, viszonthallásra. Én köszönöm, viszonthallásra.